Pénteken este megkezdődött az Alba Régia Fest Székesfehérváron. A fesztivál 2014 óta minden évben színesíti városunk zenei életét. Három napon keresztül nem volt megállás, hazánk legigényesebb zenekarai varázsoltak és hódították meg a várost az ingyenes ellátogatható koncertekkel. Idén is a hazai jazz, fúziós és funk soul szcéna legnépszerűbb együttesei, előadói adtak koncerteket a Bartók Béla téren felállított szabadtéri színpadon. Minden évben három fontos pillére van, egyrészt az időjárás, másrészt nyilván a fellépők, ami a mi felelősségünk, illetve az a színvonalú infrastruktúra, amin ők megszólalnak. Úgyhogy azt gondolom, hogy idén is minden biztosított ahhoz, hogy jól érezzék magukat a kilátogatók. Bízunk benne, hogy a jó idő hatására, illetve a program hatására minél többen ki fognak jönni idén is. Vörös Tamás számára megerősítést hozott az első nap, hiszen a Fúzió Group és a Szabó Gyányi Kvartett kiegészülve Fekete Kovács Kornéllal, a Modern Air Orchestra vezetőjével, fantasztikus zenével köszönt be a közönségnek. A Szendőfék a Fúzió Group jön, ami nagyon jó pofa, utána lesz a szintén fehérvári, azért nagyon érdekes, ugye figyeled, hogy fehérvári vonatkozások vannak, ugye a Peti az a Kodolányinak a dobtanára, tehát a Kodolányi a művészet tanszak. Utána pedig a Szabó Dani, aki végzett ott a dobtanszakon, ők jönnek, a Szabó Gyáné Quintet, ki ugye fehérvári, a Dani. Az idén 30. születésnapját ünneplő Szendőfi Péter 1992 óta folyamatosan működő Fúzió Group koncertjének gerincét ez alkalommal a zenekar legutóbbi korongjának zenei anyaga adta. A lemezen hallható szerzemények a modern fúziós jazz stílus jegyeit virtuóz játékkal és izgalmas dallamvilággal ötvözték. Ebben az évben ünnepeljük a 30. jubileumunkat ezzel a zenekarral. Ennek kapcsán megjelent egy jubileumi albumunk áprilisban, XXX címe, és úgy döntöttük, hogy ebben az évben végig ünnepeljük ezt a 30-as évfordulót, hiszen ez egy nagy dolog szerintem, hogy egy jazz műfajában működő zenekar 30 éven keresztül aktív tud maradni, úgyhogy ennek nagyon örülünk, és ennek szellemében jöttünk ma. És annak szellemében, hogy itt Fehérváron most már meghonosodott a jazz teljes egészében, itt a Vörös Tominak és a többieknek köszönhetően Mics Gergőt se hagyhatom ki. Elhoztátok most ezt a 30 éves jubileumi lemezt ide? Igen, itt van nálunk, és gyakorlatilag csak annak a lemeznek az anyagából játszunk ma, mint ahogy minden más koncerten is ebben az évben. Úgyhogy a közönség elsőként találkozhat ezzel az anyaggal ma. Majd jött a várva várt Szabó Gyányi Quintet. Szabó Dani, a város szülötte és csapata szívesen látott vendég szerte az országban. Most otthonról hazajött és zenekarával megerősítette. Az a letisztult instrumentális jazz, ami immár a sajátjuk, korántsem véletlenül hódít. Volt már egy alap setlistünk, egy alap repertoárunk, és most, hogy Kornél velünk van, így igazából hangszereltünk rá úgy olyan trombita szólamokat, amiben ő is tud fújni, úgyhogy most egy quintetből egészen sextetté bővülünk, úgyhogy egész héten voltak próbák, hogy a mai és holnap még játszunk egyet majd Paloznakon, erre az alkalomra készült ez az egész repertoár, amit most eljátszunk majd itt.
Az a tapasztalatom, illetve tapasztalatunk, hogy egyre inkább népszerű lesz a jazz itt Fehérváron is, köszönhetően Mics Gergőnek, Vörös Tominak. Ez motivál benneteket? Hát én nagyon örülök neki. Én amikor gyerek voltam, itt nőttem fel, akkor nagyobb volt a jazz élet, és aztán amikor gimibe kerültem, akkor egy kicsit így leszállóakba volt, és most úgy látom, hogy megint kezd újra feléledni. Én nagyon örülök, és inspirál, és tök jó, hogy hazajöhetek, és játszhatok jazz fesztiválon, és hogy kifejezetten jazz, tehát én nagyon örülök neki. Szombati nap első fellépője a Subic Gábor trombitás által 2019-ben alapított Substones, a hazai jazz-pop szintén legfrissebb szupergrupja volt. Gyorsan kiderült, hogy a groovos jazz-funkot megszólaltató, de a műfajon belül sokfelé kalandozó formációt Jónás Vera és Kis Flóra énekesnők a vokális megoldások terén is széles palettán tartják. A 2020-as bemutatkozó lemezüket idén új dalok követték, amelyek közül a Nem segít más szerzeményükkel a dal 2022 döntőjébe is bejutottak. Subic Gábor, aki csapatával új lemezük anyagát hozta el Fehérvárra, úgy látja, nőtt az érdeklődés a műfaj iránt. Egyre több embert látok, aki azt mondja, hogy tetszik, meg nagyon sokszor oda jönnek a koncert után, hogy nagy élmény volt, amikor játszunk, vagy a koncertünk, amit adtunk, de alapvetően azért még keresi szerintem ez a stílus a közönségét ebben az országban, tehát úgy kell kihalászni az embereket, de azt szoktuk mondani, hogy mi játszunk, amit szeretünk, és aztán, hogyha valakinek tetszik, akkor valószínűleg meg fogja hallgatni, és ebben bízom. A hitelességeket megerősíti az elismerés, amit például ti kaptok folyamatosan, illetve amit te kaptál? Ha nem is megerősíti, de egy kicsit egzisztenciálisan talán segíti a zenekart, mert nagyon-nagyon nehéz fönnmaradni, meg életben maradni ezekben az években, amikor nincs, gyakorlatilag már nincs rendes év. Azt elfelejthetjük szerintem. Úgyhogy minden díj, vagy minden elismerés, vagy minden szakmai megerősítés az inkább abban segít, hogy egy kicsit egyszerűbb élni vele. Egy legendás család ifjú képviselője, ifjabb Egri János, aki az elmúlt évben junior prima díjat vehetett át, kvartettjével a hagyományos mainstream jazz műfajára épülő koncerttel hódította meg a közönséget, de mellette számos egyéni, klasszikus és igényes populáris zenéből kölcsönzött stílusjegyeket is megszólaltattak. Eleinte klasszikus, illetve népzenészek kaptak ilyen nagy elismerési díjat, aztán később már lehetőséget adtak a jazz muzsikusoknak is, hogy ilyen díjban tudjanak részesülni. Sosem gondoltam, hogy egy ilyen díjat fogok kapni. Ez számomra hatalmas öröm, megtiszteltetés, viszont ez óriási felelősség is. Tehát igyekszek méltó lenni erre a díjra, tehát nekem az a legfontosabb, hogy az ember fejlődjön a szakmájába, ugye az ember holtig tanul, tehát nincs olyan, hogy valaki egy ideig tanul, aztán nem kell. Tehát például megemlíteném Szakcsillagatos Bélát, aki mai napig, tehát úgy kezdi a napot, hogy gyakorol, tehát mindig ő mondta ezt, hogy nincs olyan ember, akinek nem kell egy idő után, tehát ő mai napig, amíg élő, gyakorolni fog, tehát az ember holtitlan, ez akkora mondás, és próbálok ehhez, tehát ilyen hozzáállással lenni a jazz szakmán belül, illetve az egész, általánosan is az egész szakmán belül,
Szóval ez egy olyan díj, ami tehát elkölcsileg is, szakmailag és anyagilag is rendkívül nagy támogatást nyújt a fiatal zeneművészeknek. Ha egy fiatal, aki klasszikus zenén nő fel, és ráadásul egy olyan környezetben, ahol mindenki zenél, hogy szereti meg azt az instrumentális műfajt, ami jelenleg is a sajátja? Hát ugye én a jazzben nőttem fel, tehát az egész családom jazzzenészből áll, mint apai, mint anyai ágról. Anyai ágról pianista család vagyunk. Tehát nekem nagybátyám, illetve keresztapám is, Olá Kálmán, jazz-zongoroművész zeneszerző, és unokatestvéreim, ifjabb Szakcsillagatos Béla és Szakcsillagatos Róbert, akik szintén óriási művészek a jazz szénában. Nálunk éjjel-nappal szólt a jazz. Édesapám éjjel-nappal gyakorolt, hallgatta a különböző jazz lemezeket, külföldi, belföldi lemezeket. Tehát erre altatott édesapám, amikor kicsi voltam, aztán együtt hallgattuk, aztán jártam az ő koncertjére, illetve minden más nagy neves művészek koncertjére, illetve mai napig, ami számomra hatalmas inspiráció. Aztán eljött az idő is, hogy hála Istennek eljutottam egy olyan szintre, amivel színpadon is lehet lenni. Tehát édesapám elhívott játszani 7 évvel ezelőtt, mint jazz zongoristaként, és tehát azóta már nem csak vele, tehát különböző más formációban is megfordulok, és remélem meg is fogok több formációban. Vannak nekem is saját formációim. Ugye most fogunk fellépni az Egriano Junior Quartettel, melynek tagjai Pecek Lakatos András, dobos, Szoszó Lakatos Sándor, tenor szaxofonon, és édesapám most basszusgitáron fog játszani, én pedig zongorázom. Vasárnapi zárónapon elsőként a Coltrane Legacy tekintett vissza a legendás névadójukra, a legendás szaxofonosra, megidézve azt a zenei örökséget, amely a jelenben is útmutató minden generációnak. Igazából ez olyan dolog, hogy a saját elmúlt évek tapasztalatát raktuk hozzá a Coltrane zseniális zenéhez, amit egyébként reméljük, hogy nem rontottuk el azzal, hogy egy kicsit áthangszereltük, egy kicsit megformáltuk, egy kicsit a új zene irányába formáltuk a mostani, vagyis a mostani új generáció zenekarral együtt. Mit adhat ez a stílus, ez a fajta zene a közönségnek, és mit kap tőle a zenekar, hiszen erre azért fel kell készülni mindenképpen. Hát igazából ez annyira modern jazz a mostani fesztiválokhoz képest, hogy olyan előadók vannak, hogy igazából ez nagyon egyedülálló, mert az a különlegessége, hogy annyival másabb, amit mi adunk, hogy az igazán azt a originált modern jazz zenét, ami már sajnos nagyon-nagyon régóta nem játszanak, és azt próbáljuk így megint újra erősíteni, és ezt szeretnénk igazából megint újra megerősíteni a közönségnek, hogy ezt élvezzék. Don't be afraid, I've a hand for your hand.
Nagy sikert könyvelhetett el az Orbai Lilla Quartett is, a zenekar repertoáriát nagyrészt jazz standardek és gravos feldolgozások tették ki, könnyed ugyanakkor izgalmas hangzásvilágukkal kiegészülve, újra gondolva és átkomponálva. Orbai Lilla a fiatal jazz generáció egyik legkiemelkedőbb egyénisége, aki muzikalitását nem csupán mint énekesnő, de mint komponista, zenekarvezető és zongorista is kamatoztatja. Én egyébként a trombitásunknak köszönhetem, hogy ez a zenekar megszületett, mert ez egy alkalmi koncertnek indult ez a felállás, és igazából ő hozott kontaktba a többi zenésszel is, és nekem Patrik, a trombitásunk, ő nekem konzis korom óta egy nagyon jó, ilyen gyakorlatilag egy alkotó társam volt, és vele mindig így a munka folyamat egy ilyen nagyon tanulságos élmény volt, és nagyon sok dologra rávilágított, és egyébként én hozom a hangszereléseket, saját dalokat, és mindig a próbán formálódik olyanná, amilyen, tehát hogy a fiúk által lesz kerek egész. Merre vezethet az a zenész út, ami a tiéd, tehát ezzel a csapattal? Tartjátok magatokat ehhez a stílushoz, és továbbfejlődtök? Igazából mindig attól lesz élő zene, hogy mindenkinek a zenekarban van egy ilyen markáns egyénisége, és tehát az improvizáció az nagyon-nagyon jelen van a zenénkben, és hogy mostanra így kialakult egy ilyen egyéni és kompakt hangzásvilág, és hogy bármilyen, igazából bármennyire is változna a repertoár, szerintem ez a hangzás, ez így örökké megmarad. A háromnapos jazz misszió utolsó előadásában a Vörös Tamás projekt bizonyította, hogy a jazz, a pop, a rock és a soul zene egy olyan hangzásvilágban is ötvöződhet, amely egyszerre idézi meg a 70-es, 80-as évek Miles Davis elektronikus fúziós jazz világát, ugyanakkor mindenestől 21. századi, ahogy ezt a most készülő új lemezük is tanúsítja. Most már készülőben van a lemez, ami 8 dalt fog tartalmazni, egy csomó feldolgozás számot is játszunk azért, ami nekünk kedves Michael Jacksontól vagy Davistől. És még ma a Magyaró Kornél is megtisztel minket az ütőhangszeres játékával, tehát mindenképpen más mindegyik buli. Mint mit hoztatok mára? Mára? Húha, hát számcímeket nyilván nem mondok, de egy kicsit ilyen funkisabb világ van a mai palettán. Kicsi latinos elemekkel nyilván az ütőhangszer ezt hivatott alátámasztani. Meg majd meglátjuk. Sokféle dolog történik ma. Ha egy kicsit visszatekintünk az elmúlt 3 napra, és gondolom, hogy végignézted a koncerteket, bejött az a várakozás, hogy egyrészt népszerű és remek zenekarok fiatalokkal spékelve? Igen, meg kell mondjam, nyilván is játszottam a hétvégén más helyeken, de a pénteki napon itt voltam, és akkor jön a Szendőfi Péter, mint volt mesterem, ő a Fuzi Gruppal játszott, és ott is fiatal zenész kollégákkal, és én ezt látom mindenhol, hogy mindig van egy kis vérfrissítés, egy fiatal szaxofonos, egy billentyűs, bármi. Ez működik, én azt gondolom, mindig kell egy kis crossfade-elés, mint a zenében. A klasszikus jazzbarátok mindhárom napon lubickolhattak a műfaj sokszínűségében, és megerősítetett, hogy az Alba Regia Fest nem csak egy fesztivál, sokkal inkább egy kultúrmisszió.